Mindent a halaknak köszönhetek, ahogyan e sorokat is az irántuk érzett hálám okán vetettem papírra. Míg mesélek, arra törekszem, hogy róluk és ne rólam szóljon ez a könyv. Noha közel 50 éve köztük élek, velük öregszem. Uszonyos barátaim erre mosolyogva bólogatnak, mivel szelíd, szolíd, csendes lények, csak tátognak, nem beszélnek. Bodó Iván. Talán a legcsodálatosabb vízünk a Balaton, hatalmas kiterjedésével és titkaival. Ezek a titkok sokáig rejtve maradtak előttem. A Svédországban igen eredményes vertikális süllőhorgászatot több alkalommal is kipróbáltam már, de az áttörés elmaradt. Olyannyira, hogy kezdtek igen komoly kétségeim lenni a módszernek a hazai vizeken való használhatóságát illetően. Az is igaz, hogy 5-6 vagy akár 10-20 alkalomból is még kár lenne levonni bármiféle végső következtetést. Itt szeretném megemlíteni, hogy nagyon sokat köszönhetek Kalauz Zoltán barátomnak, aki segített elsajátítani a kajakos sporthorgászat alapjait. Furcsa érzés! Vele szálltam először vízre, számos felmerülő problémát, kihívást elegánsan megoldott, amikor hozzáfordultam. Ja, nem is rossz egyébként. Neki köszönhetem első kajakból megfogott süllőmet is. Jó néhány sikertelen próbálkozás után tettem egy újabb kísérletet a svéd módszer kipróbálására, hogy úgy mondjam, az esélytelenek teljes nyugalmával. December 4-én egy szép, nyugodt péntek este a kajakommal kelet felé haladtam. Hirtelen egy nagy testű, a radarkép alapján kb. 90-100 cm hosszúságú halat pillantottam meg a felső LiveScope Forward nézetben. Megpróbáltam megállni felette. Nehéz volt eldönteni, hogy süllővel van-e dolgom, mert nem volt egyértelmű a felkínált csalira adott reakciója. Hosszú ideig próbáltam kapásra ingerelni, de nem jártam sikerrel. Talán némi érdeklődés sejthető volt, de becsapni nem tudtam. Majd 30-40 perces próbálkozás után odébb állt, és végleg eltűnt. Akárhogy is kerestem, nem sikerült újra látótérbe hozni. Vajon mi lehetett? Magyar cimboráim szerint egy nagyobb ponty, svéd barátaim és személyes meggyőződésem szerint viszont egy gyönyörű süllő volt. Zoli bölcsen summázta. Majd ha egyszer megfogsz egy ilyen halat, akkor megtudod, addig csak találgatunk. Egy héttel később pénteken hajnalban újra kimentem. Néhány órányi keresgélés után ismét feltűnt egy nagy testű hal a LiveScope-on. Ez az előző héten látotthoz kísértetiesen hasonlított. Lélegzet visszafolytva próbáltam megközelíteni és felkínálni neki a műcsalit. Túlzás nélkül állíthatom, hogy szó szerint a torkomban dobogott a szívem, hiszen sikerült gyakorlatilag tökéletesen felette megállnom. De egy aprócska részlet még hiányzott. Itt jól látható, hogy a LiveScope keresztmetszetben még az alsó Panoptix hosszmetszetben ábrázolja, vagyis a hal az oldalát mutatja felém. Nagy valószínűséggel úgy, hogy az orra van tőlem távolabb, így nem vette észre a gumihalamat. Majd mintegy 90 fokkal elfordulva a kajakom alá került és hátrafelé vette az irányt. A mederfenék mozgásán is látjuk, hogy megpróbáltam óvatosan hátramenetben korrigálni a pozíciómat, hogy a jig pont az orra elé kerüljön.
Itt már jól látszik, hogy egyértelműen észlelte a gumihalat, és megpróbálta azt nagyon óvatosan, lopakodva alulról szemügyre venni. Ekkor már biztos voltam benne, hogy közel járok egy megvalósult álomhoz, mert ez egy gyönyörű süllő, ez nem lehet kérdés. Éreztem, hogy bármelyik pillanatban bekövetkezhet a kapás. Együtt sodródunk az áramlással, ami jól látszik a fenék kontúrjának balról jobbra történő lassú elmozdulásából. Vizsgálgatja, nézegeti és vár. De vajon elkapja-e? Sajnos rosszul akadt a horog, a bevágásom is lehetett volna jóval erőteljesebb. Vegyes érzések lettek úrrá rajtam. Valahol sajnáltam, hogy csak majdnem sikerült, ugyanakkor boldog voltam, hogy működik a módszer, és csupán csak egy kicsit több szerencse kellett volna a sikerhez. Így hát folytattam tovább. Jó ez. Később kiderült, hogy itt sem sokon múlt, hiszen a merítőben már nem volt a szájában a horog. Még egy kisebb süllőt sikerült megakasztanom, de ez is lemaradt az utolsó pillanatban. Mégis fantasztikus nap volt, mely minden korábbi várakozásomat és képzeletemet felülmúlta. Pontosan egy héttel később újabb meglepetések vártak rám.
Ekkor már leírhatatlan volt a boldogságom, de még nem volt vége a napnak. Uram Isten, Uram Isten, Uram Isten. Ekkora hal. Azt a kurva élet! A Balaton maga a csoda, jellegzetes színű, gyönyörű, tiszta vizével. E három külön-külön is felejthetetlen pénteki horgászat során megtapasztalhattam, hogy a süllő állománya is egyedülálló, és mindez a miénk, magyaroké. Nem lehet eléggé hangsúlyozni, hogy kötelességünk vigyázni rá. Ebben nekünk, horgászoknak fokozott szerep jut. Féltsük, óvjuk, hogy gyermekeink, unokáink is átélhessék azt az élményt, mit jelent egy kapitális balatoni fogas kifárasztása, kézben tartása, majd szabadon engedése. A legnagyobb süllő hasa láthatóan tele volt ikrával. Vajon hány ezer süllő ivadéknak ad majd életet a következő tavasszal? Fel sem merült bennem, hogy ezek közül a gyönyörű halak közül akár csak egyet is hazavigyek. Örülök, hogy kezemben tarthattam őket, és visszaadhattam szabadságukat a számomra megtisztelő találkozás után. Az elmúlt napokban, amikor ez a videó is készült, és az előbbi gondolatok megfogalmazódtak bennem, kezembe került egy csodálatos könyv, mert hogy véletlenek nincsenek. Ebből a műből származik a bevezetőben elhangzott idézet is. Balatoni halmesék Bodó Iván tollából. A szerző olyan szeretettel beszél a halakról és a Balatonról, olyan választékos igényességgel formálja a mondatokat, veti papírra gondolatait, amellyel már bőven kimeríti a szép irodalom kritériumait. Szeretettel ajánlom minden a vizeket tisztelő és a halakat szerető horgásztársam figyelmébe, mert remek olvasmány. Az én mesémet a következő részben fogom folytatni.